Marokkóban, Németországban díjat kapott, kitüntetéseket. Az ilyen. Csak Magyarországon nem. Na, És az miért? szólj hozzá. Hát itt más a kormány. Miért miatt nem kapta? Barátom, akiket én ismertem, paraszt szülők voltak, csak utána ennek a Krasznahorkainak az apja Orosházára ment középiskolába, azt végezte el, amit én, csak nálam idősebb volt 2 vagy 3 évvel. Utána ő jegyző lett Gyulán, és Gyuláról fölkerült Budapestre az Országos Szakszervezetek Szövetségébe,